Úthenger egyengeti a földet Hodász közelében, a markoló is munkára lett fogva. Javában dolgoznak a szakemberek a MÁV megbízásából. Az Állami Vasúttársaság a napokban kezdte el a Máté-Szalka és Debrecen közötti vonal felújítását. A több ütemben zajló munkálatok idejére lezárják az érintett szakaszokat, emiatt néhány változást tapasztalhatnak az utasok a következő hetekben. Június 14-től július 5-ig a személyvonatok helyett Nyírbátor és Máté-Szalka, a Krasna Intercity vonatok helyett Debrecen és Máté-Szalka, valamint a vasárnap közlekedő 7 mérföldes sebes vonat helyett Zajta és Fehérgyarmat között kell pótlóbuszokra átszállni. Július 6-ától 9-ig Hajdúsámson és Nyíradon, Nyírgelse, valamint Máté-Szalka között egyes hajnali, illetve esti vonatok helyett pótlóbuszok közlekednek, és utána még július 12-től 15-ig Nyíradonyi és Nyírgelse, illetve Máté-Szalka között ugyancsak egyes hajnali és esti vonatok helyett kell pótlóbuszokra átszállniuk az utasoknak. A karbantartás során 4 vasúti átjárót átépítenek, így ezeken a helyeken javul majd a közlekedés biztonság. A kicserélt sineknek köszönhetően pedig összesen 800 méter hosszban tudják megszüntetni a jelenleg érvényben lévő sebességkorlátozásokat. 50-60 km/órás sebességgel haladhatnak jelenleg a vonatok egyes szakaszokon, a felújítás után 80 km/órára fogják emelni a megengedett sebességet, ezáltal pontosabbak lesznek a vonatok, illetve kiszámíthatóbbá válik majd a menetrend. A karbantartástól még azt is várjuk, hogy csökkenhetnek a műszaki meghibásodásoknak a száma, és ezáltal megbízhatóbb lesz a vasúti forgalom, és az útátjárók felújítása pedig a közúton közlekedőknek is kedvez, hogy könnyebben, gördülékenyebben, biztonságosabban hajthatnak át a vasúttal közös színbeli átjárókon. Vonatpótló buszok sorakoznak a Máté-Szalkai állomásnál. Az utasokat a hirdető táblákra kifüggesztett vágányzári menetrend segíti a tájékozódásban. A vonal mentén élők örülnek a felújításnak. Nem túl gyakran szoktam utazni, mert elég lassú a közlekedés. Hát reméljük, hogy most ezzel a pályafelújítással egy kicsit javul a helyzet, és gyorsabban eljutunk mi is most Máté-Szalkáról Budapest nyugati pályaudvarig utaznánk. A Máté-Szalka Debrecen vasútvonalat számos kritika érte az elmúlt években a rajta lévő sebességkorlátozások miatt. Vannak szakaszok, ahol jelenleg csupán 20-30 km/órával közlekedhetnek a szerelvények. A két végállomás közti 78 kilométert majdnem 2 óra alatt teszik meg a személyvonatok.